estét kívánok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szeptember 16-a van, 19 óra 55 perc. Megkezdjük a mai napra betervezett munkaterven kívüli képviselőtestületi ülésünket. Köszöntöm a testületülésen megjelent képviselőket. Pásztor doktor úr jelezte ellen távollétét, Szalai Ágost nem tudom, hogy miért van távol, nem jelezte, nem is értük el. Köszöntöm jegyzőnőt, aljegyző urat, Marx Morvai Katát, a jegyzőkönyv vezetőjét. Megállapítom, hogy a testület határozatképes, 5 tagja jelen van. A mai anyaghoz kiküldött meghívó alapján 5 napi rendet fogunk tárgyalni. Kérdezem, hogy a napirendhez kapcsolódóan van-e kérdés észrevétel. Nincs, akkor kérem, hogy aki megszavazza a napirendet, készfeltartással jelezze. 5 egyhangú ilyen szavazat. Köszönöm szépen. Az első napirendi pont 3 alkalommal áll. Az első a most folyamatban levő rendezési tervünk lezárása, miután a főépítész az álló szakmai véleményt kiadta. Ennek előzményeit a testület tagjai ismerik. Erről különösebben nem akarok beszélni. A második alpontja egy rendezési terv módosítási eljárás megindítása. Erről a munkaértekezleten a Legjobb Plán Kft. Település tervezőjével egyeztetést folytattunk, illetve kérdéseket intézhettek hozzá. Ez a Káptalan pusztán 3 területnek a lakóterület sorolását jelenti, illetve telek ingatlan tulajdonosainak a végi döntését, hogy közterület számára ingatlanjaikból átadnak ingyenesen területet. A harmadik alpontja pedig a sportpályával szemben található 2 helyrajzi szám, a 269/35-ös és a 269/36-os terület átsorolása olyan megnevezésű területté, amely megengedi, hogy itt közterületi parkoló létesíthető legyen. A munkaértekezleten tárgyaltuk, ezeket a feltett kérdésekre válaszoltunk, úgyhogy szerintem tudunk erről szavazni. Kérem, hogy aki ezekkel a módos... Oké, akkor a rendelet tervezett szövegét felolvasom. Ezt olvassam fel. Jó. Hát az egyes mellékletben kiküldött, napirendhez kiküldött rendelettervezet módosításra, aki egyetért, azt kérem kézfeltartáson szavazzon. 5 igen, köszönöm. Második Eszter, akkor a Káptalan pusztai rendezési terv módosítás indítása. Ez egy eljárásban, a 2 rövidített eljárásban működhet. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással szavazzon. 5 igen szavazat. Köszönöm. Második napi rendi pont a döntés a temetői járda kivitelezéséről, itt hiányzó járdaszakaszra kértünk be ajánlatokat. Igen. És a bontási jegyzőkönyv alapján megállapítható, hogy 2 ajánlatadó küldött be ajánlatot, a Földműv 2004 Kft., illetve a WWF Carbon Kft. A 2 közül a jobb ajánlatot a Földműv 2004 Kft. Adta 3.491.903 forint összegben. Határozati javaslat, Ardaközség önkormányzata képviselőtestülete dönt el, hogy a 25 évi kommunális adó terhére Ardaközség köztemetőiben építendő 2 járdaszakasz kivitelezői munkáinak elvégzésére vonatkozóan lefolytatott beszerzési eljárás alapján a beérkezett 2 érvényes ajánlat közül a legkedvezőbb ajánlatot fogadja el, amelyet a Földműv Kft. Ulas Ernő 3 adószám, stb. Adott 2.749.530 forint plusz áfa, összesen bruttó 3.499.903 forint összegben. Elhatalmazza a polgármestert a szerződés megkötésére. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartásra szavazzon. Egyhangú igen szavazat. Köszönöm.
A harmadik napira térnénk át, a 290-ben 2 helyrajzi számú ingatlanon betonkerítés építése, erről a kivitelező kiválasztása. Az egészségház mögötti területről van szó, amely egy szabad terület, itt rekordtámpályát szeretnénk építeni TOP Plusz forrásból. Ez még nem indult el. Ezt megelőzendő és a területet lehatárolva az egészségház mögötti területet egy 2,5 méteres betonkerítéssel szeretnék leválasztani. Erre 7 ajánlatot kértünk be, amiből 4 érvényes ajánlat érkezett be. Földművét 2004 Kft-től, WWF Kávó Kft-től, az Ankó Holcművel BT-től és a Forzsóa Kft-től. Ezek közül a legjobb ajánlatot az Ankó Holcművel BT adta 1.493.520 forint bruttó értékben. Határozati javaslat, Abda-község önkormányzata képviselőtestülete dönt arról, hogy 25 kommunális adó terhére Abda 290/2 helyrajzi szám alatti és a mögötte levő 290/1 helyrajzi szám alatti ingatlanok elválasztására 2,5 méteres betonkerítés építésére vonatkozóan lefolytatott beszerzési eljárása alapján a beérkezett 4 érvényes ajánlat közül a legkedvezőbb ajánlatot adó Ankó Holcművel BT-vel kíván szerződést kötni 1.176.000 forint plusz áfa, azaz bruttó 1.493.520 forint összegért. Felhatalmazza a polgármestert a szerződés megkötésére. Kérem, hogy aki ezzel egyetért készfeltartással szavazzon. 5-1 hangúilag szavazat. Köszönöm. Ezekkel kapcsolatban csak annyi kérésem lenne a jövőben, hogy ahogy a munka megbeszélésen jeleztem, át lehetne majd küldeni a részletes árajánlatokat a előzetesen e-mailben, hogy ne az legyen, hogy majd itt húzzuk vele az időt, hogy átnézzük. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm. 4. napirendi pont. TOP Plusz pályázaton való részvételről döntés. Munkaértekezleten átbeszéltük, hogy hogyan jutottunk el a most előterjesztendő javaslatig. Ugye ehhez kapcsolódóan az első napirend harmadik alpontjában is már hoztunk egy átsorolásra vonatkozó döntést, ami szükséges ahhoz, hogy ezt a pályázatot maradéktalanul meg tudjuk valósítani, illetve be tudjuk egyáltalán adni. A javaslatom az, hogy a TOP Plusz pályázatban a Pagonynál lévő Bécsük 82 szám alá tervezett gyalogos átkelőhelyet valósítsuk meg. A sportpályával szemben a 269/35 és a 269/36 területeken egy nyilvános parkolót építsünk, egy burkolt parkolót. A Szent István 22 szám előtti területen, ahol az önkormányzati Kft. Telephelye, illetve a Tűzoltó Egyesületünknek a telephelye van, szintén egy nyilvános parkolóhelyet építsünk, illetve az Arany János utca elején a jelzett helyen, most nem tudok helyrajzi számot mondani, de hogy ezt megbeszéltük, hogy ez meg terület, szintén egy parkolót építsünk. Aki ezzel egyetért, kérem, hogy ez készfeltartással szavazzon. Ellene tartózkodott, egy fő Gabriella tartózkodott, 4 igen szavazat. 5. napi rendi pont. Baleset károsultjainak megsegítése. A képviselőtestület felhatalmazást számára, hogy egy nyilvános alszámlát nyisson, ahol gyűjtést szervezünk a szeptember 15-én hajnalban Pér térségében történt közlekedési balesetnek a 3 abdai kötődésű károsultja, illetve az ő családjuk anyagi megsegítése céljából. Ez lenne a rövid határozati javaslat. És akkor még tájékoztatásról elmondtam a munkaértekezleten, hogy az ide befolyt október 31-ig péntekig befolyt összeget egyenlő módon elosztanánk a 3 abdai kötődésű család számára. Gabriella. Én szeretnék annyit kérni, hogy toljuk ki a határidőt november 14-ig, a gyűjtési határidőt. Én nem javaslom, mert hogyha a családoknak a támogatásra van szükség, akkor lehet, hogy még ez a határidő az október 31-e is eléggé távoli. Attól függetlenül a befolyt pénzből már korábban lehet kifizetni.
A november 14 az miért? Mert az valamilyen okkal, vagy csak 2 hétre gondoltál, hogy plusz 2 hét? Vagy van valami oka? Okkal természetesen, mert valaki már gyakorlatilag úgy fogja megkapni a fizetését, hogy lehet, hogy akkor fog tudni éppen segíteni. Ja, értem. Nem az. Hát ezért tartottunk meg az október, tehát október elején, tehát most 16-a van, tehát aki most fizetésre vár, ennek a következő fizetése az október eleje, a nyugdíjak is megjönnek október 20-áig, tehát én nem javaslom, hogy novemberig ezt kitoljuk. Ennek most van aktualitása, én azt gondolom, hogy gyors, 2 szabad ki gyorsan ad, tehát én nem tolnám ki. Hát akkor nem tudom ki. De hát egyáltalán arról döntsünk, hogy legyen ez, és úgy nyilván azt tudjuk, hogy Ezt nem a végén kell feltétlenül szétosztani, tehát már ahogy folyik be a pénz adott esetben, ezt akár hetente is szét lehet osztani a hetente befolyt összeget, tehát harmadolni. mi a véleményetek. Indítsuk el aztán majd az adott helyzet. Hát nézzük meg, hogy Kérdés, Szerintem pár napon belül be is fog is folyni, aki szeretne, az pár napon belül meg fogja Szerintem is nem fog másfél napot várni erre. Nem. Hát akkor legyen az, hogy mondjuk 1 hét múlva megnézzük, hogy mennyi folyik be, és akkor azt már szétosztjuk, de felveszed a kapcsolatot a családdal, és akkor úgyis elmondják a családokkal, és akkor elmondják, hogy mi a helyzet, hogy mennyire. De szerintem egyelőre kérdezd meg őket, Igen. aztán majd ők megmondják, hogy szükségük-e van rá, volt egy ilyen ötletés, hogy szeretnék ezt. Ja. Nyilván a családok egyetértésével történik. Így ez. van. 2 hét múlva is testületülés van, Így. akkor meg tudjuk beszélni. Jövő. Hát Akkor a határidőt beszéljük meg, akkor meg akkor úgyis sokkal tájékozottabbak leszünk a Azt témában. tartottam volna korrektnek, hogyha a felhívásban benne tesszük azt, hogy meddig van a lehetőség. Csak ezért lett volna egyébként egy határidő. De nekem mindegy. Lehet azt később is meghosszabbítani, nem hogyha úgy látjuk, hogy vagy olyan információ. Jó, akkor szerintem Maradjunk a maradjunk az 31-nél. október 31-nél, és akkor meglátjuk, ha még van mozgás egyáltalán október második felében, akkor szerintem kitoljuk még, és akkor arra teszünk közzé egy újabb felhívást, egy módosítást. Ez így jó? Nekem megfelel. Jó. Akkor aki azzal nyissunk, meg erre a célra, meg egyelőre részbe veszük el, és egyelőre első körül október 31-ig történjen ez, és utána eldöntjük, 24-e környékén, akkor ki ezzel egyetért készfeltartásról szavazunk. Úgyhogy ha úgy igen, köszönöm szépen. Akkor köszönöm a mai munkát. Még annyi kérdésem lenne csak, hogy a sportcsarnokkal kapcsolatban van értelme még egyszer elhívni az Andrást, hogy tájékoztasson minket a jelenlegi helyzetről, hogy áll, mi a helyzet vele, mert talán a munkálatok megkezdésére a nyarat ígérte tavasszal, és hogy esetleg tudja tájékoztatni a lakosságot újra. Ez csak egy kérdés, hogy mit gondoltak erről. Mindenképpen meghallgatnám. Többiek? Persze. Jó. Még valamilyen őszre emlékszem, de ettől függetlenül meghallgathatjuk persze. Szuper. Illetve szeretném megköszönni azt, hogy megkaptam a kormányhivatal levelét, nem tudom, hogy a többiek is megkapták-e, csak hogy ott az a képviselőtestületnek volt címezve, és hogy akkor mi indokolta azt a határozott álláspontot, hogy nem kaphatja meg a képviselőtestület. Ezt szerettem volna megkérdezni. Jó, én a mai ülést ezzel bezárom. Ezt beszéljük meg nyilván, de ugye mivel munkaterven kívül és ezért a napi rendeken megyünk végig. Ja, értem. Jó, rendben. Köszönöm szépen a mai munkát.